Sziasztok! Hát elérkezett a bimbezett kihívás, és ezt úgy fogjuk megcsinálni, hogy ugye nem fáztam meg, nem azért van a nyakamba a kendő, hanem az egyikünk felveszi a kendőt a szemére, és húz egyet a tálból. A másik pedig ugyanazt ki fogja keresni, és ugye úgy fogjuk megenni, hogy az egyikünk nem tudja, hogy mit teszik. Persze majd megtudja, csak hogy hát érdekes lesz. Igen. Akkor én kezdem a kihúzást. Nagyon félek. Ne félj! Jó. Na? Megvan? Akkor 3, 2, 1. Hát nem merem rágni. Ez nem jó. Kusakaja! Egy nyomalta, most lenyom. De nem bírom. Beindul a hányás reflexem. Ne, azt én most már addig levetem. Ahogy beleharaptam, éreztem, hogy ez kutyakaja. Ez az egyik legrosszabb fúj. Na? Én csoki puding volt. Kösz! Akkor te is. Légy, ne a hányás húsz. Nem azt akarom, hidd el. Kéket akarok. Vagy zöldet, ez is jó. Nem, az annyira nem. Jó. 1, 2, 3. Ügyes vagy. Ez kék volt? Ennyi fogkrém. Szerintem enyém is. De De finom. finom. A kék a legjobb. Abban mind a kettő jó. Csak azon, hogy abban már csak egy van. Igen. Szóval azt meg elfelezzük. Ja, azt amúgy nem mondtuk, hogy a barna az vagy kutyakaja, vagy csoki puding, Igen. a kék az meg vagy áfonya, vagy fogkrém. Akkor én jövök. Létszik. Nagyon félek. Csak fel kell rakni azt a sárat. Mondjuk, hogy kihúzom a hányast, az jó, mert hamarabb túl leszünk rajta. Hát, van még a záptojás, meg a büdös. Mondjuk én a büdőzatnit azt nagyon utálom. És te arról általában az emberek nem tudják eldönteni, hogy ez tutti frutti, vagy büdös szokni. Ne, akkor... Nem, ott van. Jól van. Szóval kivetted. Oké. 3, 2, 1. Nem merem rágni. Lime. Én a fű. Ez lime vagy fű volt. Én És a egy fű. lime-ot kaptam. Én a füvet azt szeretem. Én meg a lime-ot is, Tani. Most már csak rosszak. Ja nem, még a fehér az egész. Hát igen, az tűrhető. Hajjaj, gyerekek. Nagyon izgulnak, hogy melyiket fogod kihúzni. Én is. Én jobban, mert nem tudom, hogy mit húzok. Jó. Reakciód? 1, 2, 3. Nem mondok semmit. Baby törlőkendő. Ennyi is az volt. Ez még baby tőlőkendő, vagy Vagy fókusz a fókusz. fehér. Ez tűrhető. Most már csak nagyon rosszak vannak. Csak hogy lássátok, ebbe hányás, takony, záptojás és büdös zakni van. De remélem, hogy én egy jót fogom kihúzni. Én is nagyon. Bőröckot akarok enni. Én is, vagy tuti frutit, vagy... Új, körtét azt nem. Én sem. De takony tojáspokol sem. se annyira jó. Szóval, ha megvan. Megvan. Oké, 1, 2, 3. Nem van magam. Ez körted, de ez nem rossz. Hanem takony. Ami kötő, de annyira nem rossz. Mint azt szokták mondani, hogy fújni rossz a körte. A takony sem annyira rossz. Mindegy. Na, azért erre iszok. Hogy én ott elválkodik egy kutyakaja. Tessék? Itt elválkodik egy kutyakaja. Te jössz. Hajrá. Becsukott szemmel sokkal rosszabb. Lili, ez ilyen. Nem tudom meg. Ez balaszkos hányás?
Enyém is azaz. De ez milyen finom. Nagyon jó. Mondjuk az áfonyám azért még felülmúlja. Hát nem tudom. Nem merek húzni. De bideszoknit aztán még jobban utána, mint az ártojást. Lehet? Aha. 1, 2, 3. Ez mi van? Zápolás vajás popcorn. Vajás popcorn. Enyém is. Kicsit azért fura. Egyébként Nekem nagyon nem így. előtt mondtuk, hogy ez hányas vagy barát? Igen, mondtam. Ja, jó. Az előttem meg De kötőjük. nem, az enyém az ártojás. Kötőjük. Nem, az ártojás. Ilyen vajás popcorn. Nagyon rossz. Az annyira nem tudom. De a popcorn az ilyen sós, és ez meg ilyen édes. Az ártojás sokkal rosszabb úszni azt. Na, Nem is érdemes felvenni most a már csak a kendőt. tutti frutti, vagy bidezokni van. Bidezokni. Ez nagyon rossz. Jaj, ne kap ki! Az a köhögés, ez a hányás őrjele volt, szóval inkább kiköptem. Elejjeltem. Én tudom, de én nekem, amint valami rosszat eszek, nekem beindul ez a funkció. Akkor most ezek meg voltak, és még eszünk egy ráadást. Például ezt elfelezzük. Ne, ez finom, valami rosszat. Gonosz vagy. Ezek most már szerintem kókuszok lesznek. Hát jó, akkor egy Akkor ilyen egy ilyen kókusz fehéret. bébi törlőkendő. Babatörlőkendő, tiéd. Ez kókusz. Jó neked. Nem rossz. Hát ez a videó annyira volna. Hogyha tetszett, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel. Sziasztok!